Former Prime Minister Robert Fico and his leftist Smert party have won Slovakia's parliamentary election, but now they need to enter into a coalition if they're to form a government. Fico campaigned with a pro-Russian and anti-American message that gained him 42 out of a possible 150 seats. Szlovákiában most várhatóan hosszú kormányalakítási tárgyalások kezdődnek majd. A mérleg nyelve a harmadik helyen végzett LASZ párt lehet. Peter Pellegrini volt miniszterelnök pártja, aki nagy döntés előtt áll, hiszen hogyha a választásokon győztes Smert, volt szövetségesét Robert Ficót támogatja, akkor Szlovákiában egy populista, oroszbarát kormány alakulhat. Abban az esetben viszont, hogyha a második helyen végzett progresszív Szlovákiát támogatná, akkor Szlovákiának egy Európa-barát kormánya lehet. Magyar Attila, Euronews, Pozsony. Pellegrini replaced Fico as prime minister after anti-government street protests forced him to resign.